Na kérem szépen, Na! Tehát folytatások következnek. Legalábbis egy biztos. Úgyhogy ne is késlekedjünk. Imádni való szép délutánt kívánok mindenkinek. Persze. Tehát ez a folytatálódás, ez jó volt. Ez nagyon fantasztikus. Legyél support. Vagy várjál, én leszek most. Egy atomfúró. Na. Úgyis van egy medic. Na hát, meg is van mindenkinek, hogy bírsz. Az is mozog. Yeah. Na, legyen szígyó. Szígyó. Yes. Ő még szígyó lesz. Let it be szígyó. Let it be szígyó. Az igazság, hogy mindig ezt a regeneration-t nyomom. Én is. És az lesz megint annyira nem kombinálnék ezzel kapcsolatban. Let it be szígyó. Majdnem már átfutott az agyamon a gondolat, hogy beírjam megint egy szígyó, csak... Majd én. Fúj rossz, hogy nem bírom leírni, hogy szígyó. Abszolút borzalmas. What will you be, my friends? Friend. Mesélj nekem a mai napodról. Hogy telt a mai napod? Hát fel. Hogy bírod a hőséget? Bírom a hőséget? Szar. Igen, szarul bírod a hőséget. Mi a véleményed a nyárról? Nem szereted a nyarat? Hát kis szabadság, meg kurva meleg, meg unalom. Milyen? Unalom? Unalom. Hogy lehet ez? Hát úgy lehet, hogy nem lehet csinálni semmit. Azt, hogy nem lehet Vagy csinálni semmit. kimész egy másodpercre, már csirke vagy. Aki unatkozik, annak túl sok a szabad ideje. Ahogy ezt szoktam is mondani. Persze. És fenntartom az állításomat. És miért nem fogadja el kettő? Mert buták. Buta fiúk. Yes. Csinálj Pokémon Go gameplayt. Most itt megláttam a telefonon. Miért nem csinálsz Pokémon Go gameplayt? Egy a szar a telefonon, kettő nem is akar. Ez igen. Ah, szígyó! Szígyó! Jaj. Szígyóka. Na. Let's see. Let's szígyó. Let it be the szígyó. Let it be the szígyó. Yes. The szígyó. That's right. Szígyó. Yeah. Szígyó. Annyira leírnám én is azt a kis gusztusos. Azt a kis gusztusos. Ez nem is szígyó. Hát ez nem is. Mi van? Lehet, hogy az lesz, csak nem tudom, most valami bugzaudik, mert nem jól írta ki. Ajzét se. Emberkéket. Ez igen. Ivo Silver död. Yes. Na. Na. Kisfiam. Én bármi legyen is az, ami vár riánk. Elpusztítom. Persze. Atomfúróval. Ez a szígyó pedig. Ja. Szerintem az, hogy ilyen nyomokat. Ja. Ja. Ez az. Ez a szígyó. Ott fut a kis cat. Igen, láttad? Falon keresztülséggel. Ja, ez a pálya mondja. Havas. Oh. Itt a Drake-it. Van a szígyó. Szígyó. Meg kell csípni a szígyót. Azaz?
Mi az? Ott van a szígyó! Ez igen! Jesus Christ! Erre ment, levágom. Csípni a szígyó. Már az utat. Ez igen. Elkaptad a szígyót? Elkaptam a szígyót és bánt is engem! Bánt? Szígyó! Meghalok a szígyó, rám tekeredik a szígyó, úristen! Szígyó. Össze. Na mindjárt nyomok egy kis atomfúrót. Nyomjál egy kis atomfúrón. Hú, nem tudok. Mi van? Mit haltok meg? Nem tudok itt. Nagyon szar helyen van. Hát ez nagyszerű lesz. Hát ez meg bazd, Meg belemegy a belesétál egy virágba, medik. Na, ez tök jó lesz így. Ne! Hát sikerült lerakni valahogy. Még nem hagytam volna a páncélt. Rest in peace, Dome. Elég baj az. Vagy my friend. Töltődnek a kis izé. Izé. Kis páncél, kis zabálók. Ja, kapsz te is mindjárt. Esződik. Csak kifogytam a cuccból. Az üzemanyagból. Ott fut. Ott a szígyom. Kidöntött egy fát a szígyom. Igen? Igen, Ott van-e? szígyom. Merre futott ez a szígyom? Jaj, de vissza megy ez a négy. Ó, de buta ez a szígyó-e! Ott megy a távolban. Kapd el! Van dóm. Na. Legalább most nyílt telepen, úgyhogy le tudom majd nyomni a cuccot. It's time for some atom food. Yeah! Lesz És a buta. fogottam! Yay! Kapja! Hát kapja! Atom food. Hova mész? Atomfúrásod. Yay! Ez igen! Mikor beakadt a játék, az pók voltál. Nagyon jó. Szóltad, hogy pók vagyok. Nem kemény volt. Póki törnál, nagyon jó az. Van még? Van. Ott mennek el a szígyom. Látlak, szígyó! Mennek el a szígyom. Vissza lövök, biztos. Ó, sokáig nem bírja. Sokáig nem bírja, de hogyha elmenekül, akkor igen. Nem menekülhet a szígyom. Csúnya szígyó, van BH-m. Ostod a szígyó. Bekapott téged a szígyom. Bekapott egy szígyó. Pók. Egy pók. Ez igen. Anyad. Hát, Ez igen. elkapták? Hunters win. Ez olyan, a terrorist win. Ja. Hát a szígyó se bírta sokáig. Most meg jön a keményebb szígyó. Mint az előző izében. Mi szétszed minket? Ja. Hát ő egy szígyó. Because he's a CEO. Periodic reward! I want a periodic reward, hát ez nagyszerű volt. Szígyó. Do it. Legyél medic. Jó, már szeretem a trapört. Igen? Igen. Hogy lehet ez? Úgyhogy jó. Kipróbálom majd én is ezt a megit. Meg itt. Mert még nem próbáltam. Tudni illik. Ez igen. Nincs egy szintje. Hát ez nagyszerű lesz akkor. Egy preferenciája. Már kiakadt a számláló, akkor a szintű. Hát,
Szerintem az a brut- szín nélküli lesz a Dehogy is, az ilyen brutális szígyó lesz. brutális szígyom. Így. Igaz lett. 19-es. Atomfúrok megint. Ígyunk egy kis hidrogén-dioxidot. Bot lesz a szígyó. Ez igen. Hát ez nagyszerű. Egyébként, hogy várunk a semmire. Tehát gyakorlatilag, hogyha már bot, akkor most simán választhat. Egyet. Simán berakhatom volna, de nem. Megvárjuk szépen. Van időnk. Na, szígyó. Szígyó. Hát, szígyó lett. Szígyó lett. Ez szígyó. Hé, nem havas. Jéj. Ilyen dzsungel. Nagyon helyes. Dzsungel. Schutz Connect. Strutz. Na, nem volt most ilyen divat bemutató? Divat mutatom. Hát, hogy kiírja a szígyót meg a 4 Huntert. Nem volt. De miért nem? Nem tudom, szarok ez a játék. Kezd összeomlani a rendszer. Ja. Mondjuk igaz, hogy eléggé instabil még. Igaz, hogy eléggé béta. Eléggé béta, igen, így is lehet mondani. Na. This way. Viszont. Ott van. Nagy. Erre. Azt hittem. Már azt hitted. Már kezdtem azt hinni. Spektrálban egy belőti traktor. Félelmetes élmény lehetett. Igazi trauma. Tikus. Persze. Ez jól esett. Az igen. Ott van a szígyó. Látod? Aha. Itt van! Közelebb van, mint gondolnád. Ez a... Itt van előttem. Kent a szígyó. Be is kapott egybe egy pók. Jaj. Csum. Meg fogsz halni. Meg fogunk halni. Az igen. Megint bekapott egy pók, bazd. Mondjuk nem lenne rossz, hogyha lenne itt egy medic. Ja. Hát az még oda van. Jaj. Nem lenne rossz, hogy lenne itt egy assza. Hát itt a medic. Assza úton még picsálva. Hát nyomom itt a páncélokat, de hát... És ezek Jaj. Nem vannak kéne. Na atomfúrom, csak jöjjön ide. Nesze. Az igen. Megkapta Atomfúrás. kicsit. Na rájött, hogy ez fáj neki. Meghaltam eddig, ez nagyszerű. Hát ez igen. Ez a legjobb, ami történhetett gyakorlatilag. Mindjárt Rizzi is meghalom. Egyébként a medicem múlik a legjobban. Jó van már, buzi. Pók. Pók. Erre futott. Erre futott. Ötvei. Itt van!
Hát igen. Szígyog. Lesz. Nagyon kis sántikával megy, lehet, hogy fáj neki. Fajt neki a kis atomfúró. Jaj. Bántottad őt. Megbántottam, kap egy kicsit a potrohájára. És atomfúrást. Rám döntötte a fát, ez tök jó. Úgy mint egy kutya. Nem mész el, szígyó. Suck hot laser. Ja. Az volt ez, azt mondta. Ja, ez nem az. De miért van VH egyébként? Vagy hát miért látjuk? Vigyázunk! Már most nem látszik. Most be is nyomom ezt. Én látom. Várjál. Oké, megkerülöm. Van a szígyó. Tudom. Mondja szígyó. Hát eljövök. Tudom kerülni, itt egy izé is. Buff. De egy ilyen lizardnál van, szóval nem bántam inkább. Heiser. Csapta a szígyót. Itt egy növény is. Jövök, my friend. Látom. Az a baj, hogy itt nem tudom használni a cuccot. Tudom? Ez igen. Hát, valamennyire. Hol van? Ó, ott az benn van ebbe a izébe. Csatornán. Tényleg nem tudom lepuffantani vele. De átkozott. Itt van. Ott van fent. Ez igen. Na már most én nem látom. Ja, itt van. Szígyó. Jöjjön közelebb egy picit. Szígyó. Nem jó helyt van. Na mindig. De akkor így. És mindjárt megadja magát. Nagyon menekülőre fogta, vagy hát próbál. De van egy rossz hírem. Megcsípi a hátul. Ó, Atomfúró. egész jól megúszta. Hát, ja. Nem megy el. Ne, rossz helyen voltunk egyébként. Puta szígyó. Van, amikor olyan helyen kaptuk el, ami tele volt izével, növényel. Hát az is nagyszerű volt. Pedig ez izé. Bot. Ott. Csak mindjárt velem egy izével. Ott van. Ez a szígyó. Nagyon kellemetlen alak. Ott az Ott van. világ végén van. Nem, itt volt láttam. De lehet nem az volt. Szígyó. Nagyon megyen. Nem tudsz még szkennelni? Most szkenneltem, de mindjárt lehet. Igen. Iha. Ez körbe fog menni. Sisi. Vágjuk le, mert ez így nem lesz jó.
Gyerek ki is. Egy Hárkú. izé. Esetleg itt lesz. Van egy buff benne. Ott az a világ vége. Micsoda? Itt volt. Látom. Na hol van a csávó? Itt van track. Akkor erre jött. Hát ez még bárhol lehet. Még én se láttam. Falon keresztül. Aha! Na, Itt a medve! A medve. izével tudod? Abban a filmben. Úgy Ja, igen. kapargatta a izé. Csajnak a hátát. Mint csajnak. Hát ez csaj, akivel én vagyok. Ja. DiCaprio. Hol van? Itt van! Ott van! Elkaptam-e? Oh, szígen! Szígyom! Már megint izébe vagyunk egyébként, ilyen barlangba. Megint nem fogok tudni csinálni neki semmit. Ő meg fog ölni. Most realizálódik csak bennem. Igen. Aha. Ja. A medik az nem túl sokat gyógyít. Hát a medik az elég érdekesen Oldjanak a végzi dolgokat. De szígyom! Jó, inkább levem, nem tudom itt leatomfúrni. Na, pusztulj! Ended. Ended. Na, Szígyom! meghalt a szígyó. Meghalt a szígyom! Meghaltak a szígyom! All szígyós are dead. Na. Hát akkor elvégeztük ezt a jobot. Job. Azt a dirty jobot. Dirty Azt a job. bloody jobot. Bloody job. Ismételten köszönjük a kiváló figyelmet. És akkor legközelebb újból összefuthatunk ezen a csatornán. Ez igen. Na, a viszonthallásra. A viszontlátás. Adjad neki a tudsz. Ja, van neki? Adjál szósz neki. Stay in to És take it through. Tök jó. Oh no.